A Slachta Margit Nemzeti Szociálpolitikai Intézet által megvalósított uniós projekt keretében megváltozott munkaképességű emberek foglalkozási rehabilitációját kívántuk elősegíteni. Több mint 40 helyszínen olyan tanácsadói hálózatot működtettünk, ahol a megváltozott munkaképességű személyek személyes támogatást, segítséget tudtak igénybe venni a munkavállalásra történő felkészülés érdekében. Több mint 20 000 döntően egészségkárosodással vagy fogyatékossággal élő személyek felkészítése és fejlesztése valósult meg, alapvetően foglalkozási rehabilitációs szolgáltatások révén. Nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy minél többféle munkaadót tudjunk meggyőzni arról, hogy a megváltozott munkaképességű személyek foglalkoztatása egy olyan win-win helyzetet képes megteremteni, amely mind az egyén, mind a munkaadó, de mind a társadalom számára egy rendkívül hasznos és eredményes együttműködést tesz lehetővé. 2016-ban kancellár úrnak a kezdeményezésére kezdtünk el foglalkozni azzal, hogy megváltozott munkaképességű saját munkavállalóinkat hogy tudnánk támogatni. Ennek keretében kidolgoztunk egy saját támogatási programot, és 2017-ben még nem önálló szervezetként elkezdtünk az EFOP projekttel közösen dolgozni, majd 2018-ban önálló szervezetként létrehoztuk a Debreceni Egyetem megváltozott munkaképesség szolgáltató központját, és 22-ig, ugye még ez az EFOP pályázati program futott, 107 munkavállalóval kötöttünk támogatási szerződést. Itt a központban megváltozott munkaképességű kollégákkal dolgozok együtt. Végig kellett gondolnunk, hogy mik azok a munkakörök, ahová el tudjuk helyezni a tartós betegséggel élő vagy megváltozott munkaképességű kollégákat. Minden attól függ, hogy hogyan tudjuk megtalálni azt a közös pontot, hogy a munkavállaló úgy érezze, hogy a munkáltató az számít rá, és elismeri a tevékenységét. 2019 óta dolgozok itt a Kenézibe. Veszélyes hulladékkal foglalkozok, azon belül is ugye a szállítással, steril és égetni való hulladékok gyűlnek itt össze a Kenézi Gyula kórházba, és annak az elszállításával foglalkozok. Nagyon sokféle olyan előítélet van jelen a társadalomban a megváltozott munkaképességű személyekkel kapcsolatban, amelyet bizony sok idő és energia megváltoztatni. Ezeket a prekoncepciókat akár jó gyakorlatok bemutatásával, akár célzott információ átadással ugyanakkor könnyen felül lehet vizsgálni, és meg lehet győzni a munkáltatókat arról, hogy a megváltozott munkaképességűek foglalkoztatása egy egyszerű és mindenki számára sikeres együttműködést tud eredményezni, különösen egy jól megválasztott munkakörben. A munkáltatók döntően azt jelezték vissza, hogy az ügyfeleink, akiket közvetítettünk, meg tudták állni a helyüket a munkakörben. Nagyon sok ügyfelet tudtak tovább foglalkoztatni a támogatás leteltét követően, ha ezt az anyagi lehetőségeik lehetővé tették. A projekt keretében nagyon sokféle módon próbáltuk meg tájékoztatni a potenciális célcsoportokat arról, hogy szeretettel várjuk őket, és a segítség lehetősége hozzáférhető a számukra. Különböző civil szervezetekkel, hatóságokkal építettünk kapcsolatot, de emellett kiemelt jelentőségű volt a közösségi médiában megvalósuló tájékoztatási tevékenység. Ennek a fő letéteményese a projekt Facebook oldala volt, ahol különböző sikertörténeteket, jó gyakorlatokat, illetve a projekt keretében feltárt munkaadóknál elérhető álláslehetőségeket ismerhették meg a potenciális célcsoporttagok. A megváltozott munkaképességű személyek viszonylag összetett hátrányokkal rendelkeztek a munkavilágába történő visszailleszkedés során. Próbáltunk hitet ébreszteni bennük annak érdekében, hogy az egészségkárosodásuk ellenére a mai magyar munkaerőpiacon valóban szükség van az ő munkájukra, és a mi segítségünkkel meg tudják találni azt a lehetőséget, ahol hosszú távon tudnak a társadalom hasznos tagjaiként munkát végezni.